Kemény és látványos küzdelmeknek lehettek a szemtanúi azok, akik ellátogattak a Szabadkán megszervezett országos kickbox bajnokságra. Minden korosztály képviseltette magát, valamint nők és férfiak is versenybe szálltak. Vojnich Tunich Vlatko kiemelte, rekordszámú kickboxos méretteti meg magát, 336 versenyző. A Jovan Mikic Spartakus edzője, a bajnokság szervezője elmondta, kiklágy szabályrendszer szerint zajlik a verseny. Amit tudni kell, ez a kickboxnak egy olyan speciális szabályrendszere, ahol nem ringbe zajlanak a küzdelmek, hanem tatamin, vagyis küzdőpáston, ahol az elsődleges szempont a versenyzők testi épségének a megóvása, és az, hogy magák a technikák, tehát szabályszerűen minél gyorsabban, dinamikusabban legyenek kivitelezve. Tehát az első szempont, hogy egy látványos küzdelem alakuljon ki, és hogy a kezdők megtanulják az alaptechnikákat helyesen használni, anélkül, hogy nagy lenne a sérülés veszély. Az óbecsei Szabó Kevin 3 éve heti 5 alkalommal jár kickbox edzésre. A versenyre magabiztosan érkezett. A versenyt szerintem még fogom nyerni. Egy mércsik például 3 percig, 3 runda van, azon belül 3 percet csináljuk. Kickbox sem krenuo bez veze, a došao sam do velikog nivoa. Treniram skoro 4 godine. Nem csak a fiúk léptek a tatamira. A versenyen megkérdőjeleződött, hogy valóban a gyengébb nem képviselői-e a nők. Volim borilački sport, jer on me nauči da se borim i pa sviđa mi se. Ja treniram od prošlo, pre godinu dana sam počela. I pre godinu dana sam počela i veoma sam napredovala tad i uživam u kickboksu. I sad ideš i na takmičenje, kako izgleda takmičenje? Pa imam ogromnu tremu, ali će valjda sve dobro proći. Ti od kada treniraš? Ja treniram 3 godine, pre 3 godine sam krenula i mnogo mi se sviđa ovaj sport, volim borilački sport, zato sad treniram. Aki kedvet kapott a kickboxhoz, felkeresheti a klubokat. Szabadkán például a kiserdei sportcsarnokban tartanak edzéseket minden hétköznap este 8 órától.